Meg lesz csinálva kipufogó a Vectrán. Utoljára hallgassátok meg, hogy milyen egy naturális C20 szenet, egy 2 literes motorhangja. És visszaváltunk egyet. Azért van egy hangadás a vége. Lövöldözés. Na jó, megyünk a szervizbe, lassan ez túl hangos, kiverem a biztosítékot itt a nézőközönségnek, meg a lakosoknak. De köszönöm, megnéztétek, és jegyezzétek meg ezt a hangot, mert elektromos autónak ilyen fasz a hangja nem lesz soha. Köszönöm, megnéztétek.